Ez itt a Rabbids invázió, és megint itt vagyunk Jankó és Zolika. Ezt ugyanazon a napon forgatjuk, remélem, hogy tetszeni fog. Hát én is csak most próbálom először Xbox 360-ról, Kinect-tel, de remélem, hogy tetszeni fog. Rakd fel a kezed! Köszi. Ó, hozd de menő. Látszok? Aha. Majd megmutatom. Mínusz egy Rabbids. Nem tudom, hogy figyelni. Majd megmutassam. Megvan ez. Amikor a legrosszabb, rázni fogom a tabletet. Úristen, de rossz. Jani, előrébb kell raknod a kezedet, akkor piros, és a lejjebb, akkor sárga. Jani, húzd magadhoz a kezed, sárga lesz, igaz? Még jobban magadhoz húzd a kezed, legjobban. Tudom. Akkor már tudod mi? Hé, András, visszakodom? Nem tudom. De hogy nem látod? Kaka! Bocsánat a tesómért. Úristen, de mi játék ez? Úristen, de mi játék ez? Sziasztok! Sziasztok! Belevágtunk egyet, mert nem annyira ment nekem az a gitáros izé. Szóval most Zolika fog játszani, és itt van újra a Rabbids. Ah! Bocsánat, hogy ide akadozik, de tabletről forgatunk, közelebb viszem. Jó! Kauka! Tesó, megszúrod minden! Most vágunk. Újra itt vagyunk.
Rabbits. Szerúztam egyet. Majd lesznek még videók, de egyelőre Xboxon forgatunk, majd nekem is talán lesz egy videó YouTube csatornám, én is videós vagyok, csak még nekem nincsenek kész a videóim, mert ilyenkor át szoktam jönni az unokatesomhoz, Zolikához, de majd nekem is lesznek videóim. Amiről már gépen lesznek, komolyabbak is lesznek zombisok, katonások, például katonás, mint a Vegas 2, Mester MC-s is lesz. Szóval, aki akar, az írjon ránk, és akkor beleszem Skype-on például, és akkor majd tudunk játszani. És most vágunk egyet picit, vagyunk, és akkor na. Na ennyi lett volna, és most egy másikat fogunk kipróbálni, amit én csinálok megint.